Megtanultam azt, hogy vannak dolgok, amit fáradtan is meg lehet csinálni. Olyan is volt, hogy kihúzták az infúziót, fölvettem a ruhámat a pizsoma helyett, átsétáltam az udvaron a pszichiátriai klinikára, ott levizsgáztam pszichiátriából, visszasétáltam és visszakötötték az infúziót. Szervusz! Jaj, de Hoztam neked egy kis virágot. Pesten születtem, biológiai tagozatra jártam, mert mindig érdekelt az élővilág. És gyerekkoromban sokszor volt mandulagyulladásom. És a körzeti orvosunkat úgy hívták, hogy dr. Bazán Sándor, mindig frissen vasalt fehér köpenybe, szemüvegbe, hideg keze volt, arra emlékszem, megvizsgált, fölírta a gyógyszert, és azt mondta, hogy meg fog gyógyulni. Nekem ez úgy tetszett. És akkor felvettek Pesten az orvosegyetemre, akkor azt elvégeztem, nem volt lehetőségünk lakásra, megállásra Budapesten, ezért leköltöztünk Pápára, a férjem pápai volt. 2 állás volt abban az évben, egy sebészeti, meg egy körzeti orvosi állás. Hát ő ment a sebészetre, én meg a körzeti orvosi álláshoz adtak egy szolgálati lakást, ami 36 négyzetméter volt. És akkor már megvolt a lányunk. Tehát a lányom az 6. évben született. Előbb volt lányom, mint diplomám. Az se volt egyszerű, mert kinyílt a mészáj, és azért veszélyeztetett terhesnek számítottam meg. A 2. számú női klinikán elég sok időt töltöttem, tehát úgy készültem a vizsgára, hogy egy 6 ágyas női kórterembe feküdtem, hasamon a belgyógyászat tankönyvvel, a kezembe folyt az infúzió, és készültem az államvizsgára. Olyan is volt, hogy kihúzták az infúziót, fölvettem a ruhámat a pizsoma helyett, átsétáltam az udvaron a pszichiátriai klinikára, ott levizsgáztam pszichiátriából, visszasétáltam és visszakötötték az infúziót. A második gyerekkel is feküdtem, ott meg a pápai kórházban, és ott tanultam meg kötni. Reggeltől estig megcsináltam egy stórát. Azt hiszem 6 hétig feküdtem. Igen, aztán hazaengedtek, és 1 hét múlva megszültem. Tehát azt mondták, most már szülhetek bármikor, menjek nyugodtan haza. És az első nehezebb volt, a második az 5:30-kor ment el a magzatvíz, 7 óra 10-kor meg volt a gyerek. Ebben benne volt, hogy bementünk Trabanttal a kórházba. Lehet, hogy a Trabant is segített benne, hogy minél előbb gyerek kikerüljön, de mire a férjem levetközött Fehérbe, és visszajött a szülészetre, addigra már meg volt a gyerek. Nem izgultam sose, mert ez egy természetes dolog, hogy a nők szülnek, gyereket szülnek, a gyerekek fölnőnek, hát ezen nem kell izgulni, hogy hogy lesz, mint lesz. Előttünk sok milliárd nő szült már, tehát mi is megoldjuk. 4 évig volt otthon mindkét gyerekkel. Tehát bölcsödébe jártak, körzeti orvosként bölcsödébe hordtam a gyereket, és akkor a férjem az Pesten volt katona, én meg egyedül a gyerekkel Pápán, és ott kezdtem el dolgozni a belgyógyászaton. Aztán, mivel hogy a főnökömnek kardiológiai szakvizsgája volt, és adott volt, hogy én itt vagyok egy kardiológiai osztályon, levizsgáztam belgyógyászatban, most levizsgázok kardiológiából. De addigra már az anyámék ide költöztek Győrbe, és akkor együtt laktunk az én szüleimmel. Nem is tudtam volna levizsgázni, hogyha anyám nem veszi le ezt a terhet a vállamról. A főnökünk azt mondta, hogy nem fogad el kifogást, anyaságra való mi voltunk. Tehát soha nem dolgoztunk kevesebbet, mint a férfiak. Akkor alakult ki az a bioritmusom, hogy reggel 6-kor keltem, és éjfélkor feküdtem. És gyakorlatilag megtanultam azt, hogy vannak dolgok, amit fáradtan is meg lehet csinálni. Akkor még úgy volt, hogy szombat reggel bementem ügyelni, és hétfőn délután mentem haza. Igaz, akkor nem volt ennyi beteg, mint most. Tehát most akkor még lehetett éjszaka aludni. De most már nem tudnak az ügyeletbe aludni. Most már kevés, az orvos kevés, és nem csak az orvos kevés, hanem a középkáder gárda. Ha nincs beteghordó, aki elvigye, nincs asszisztensnő, aki altasson, műtőssegéd, aki kitolja, betolja, átrakja, nincs műtősnő, aki a szerszámokat sterilizálja, akkor beszűkül az ellátás. Azért van ilyen hosszú várólista. De hát a betegek is hibásak ebben, én emlékszem arra, amikor körzeti orvos voltam Pápán, nem most volt, akkor volt körzeti orvosi ügyelet. Tehát éjszaka. Igen. Menni kellett a házhoz, hogy ki van rosszul. És szombati ügyeletbe ki kellett menni egy házhoz azért, mert fáj a gyereknek a lába.
hogy a 18 éves leány az előző napi ballagáson vízfolyagot csinált a lábára, és fájt neki. Az európai orvoslásban úgy van, hogy én vagyok a beteg, te vagy az orvos, neked az a dolgod, hogy engem meggyógyíts. És a betegek beletörődnek abba, hogy ezt dobta a sors. Lehet, hogy el lehetett volna kerülni, de nem akarta elkerülni, nem hiszi el, hogy neki ez a baja lehet, és ha megjön a baj, akkor hát Istenem, ez van. Mi kellene ahhoz, hogy ez megváltozzon? Mert ez egy Már borzasztó változik, érdekes ebbe téma. igazad van, a mai fiatalok már máshogy gondolkodnak. AI megmondja. Tehát a betegek használják már. Igen, és szerinted mennyire megbízható, vagy mennyire... Fogalmam sincs, én nem, ezt a témában egyáltalán nem foglalkoztam. Tanulni kell, tehát gyakorlatilag 250 pontot kell 5 évente összegyűjteni ahhoz, hogy legyen működési engedélyem. Tehát el kell menni továbbképzésekre. De ha nem kéne, én akkor is elmennék, mert az embernek muszáj továbbképeznie magát. Vannak ezek az online továbbképzések. Az a jó, hogy palacsintasütés, és közben tudom hallgatni. De nem biztos, hogy akkor úgy megmarad bennem. Tanítottam is annak idején, Pápán is, meg itt Győrbe is, mikor a kórházban dolgoztam, szakközépiskolába. Én belgyógyászatot tanítottam. Nem volt szükség rá, de én szerettem csinálni. Nagyon érdekes volt, amikor egyetemre kezdtem tanulni, és rá kellett jönnöm, hogy nem tudok tanulni. Tehát az a tanulási technika, ami elég volt a gimnáziumban, az egyetemen már nem volt elég. Én figyeltem az órán, mert az a fél eredmény. És ugye az egyetem alatt meg az a hatalmas, tehát ekkora lexikális tudás, mint egy anatómia tankönyv, nem kellett a középiskolában megtanulni. És hát amikor én kezdőorvos voltam, akkor volt 1500 gyógyszer a patikába. És kézzel írtuk a receptet, és hogyha a korinfárt írtam, akkor volt benne egy F betű, tehát egy ilyen hosszú kilengés, ha kabintont írtam, akkor lapos volt az egész. Innen tudta a patikus, hogy mit kell kiadnia. Évekkel ezelőtt azt mondta valaki, hogy 24 000 gyógyszer van az adatbázisban. Beszélnek a gyógyszerről, mondjuk egy ilyen előadáson, és akkor nekem beugrik XY vagy Z, akit ezzel a problémával kezeltem, vagy éppen kezelek, és őt hozzá tudom kötni. Amikor a Viagra megjelent, akkor én mondtam, hogy ennél már csak az lesz nagyobb durranás, ha megjön az a gyógyszer, amivel a testsúlyt lehet csökkenteni. Mert még a populáció csak fele férfi, a populáció 60%-a túlsúlyos, meg elhízott. És most ott tartunk, hogy kb. 30 vegyület áll vizsgálat alatt, és legalább 2-3 már piacon van. Amit az előbb beszéltünk, hogy te vagy az orvos, gyógyíts meg engem. Hadd zabáljak már annyit, amennyi jól esik, de mégse legyek kövér. De nem működik különben így se. Tehát csak akkor működik, ha kevesebb energiát viszel be, és többet adsz le, akkor nem hízol. A lényeg az, hogy nem eszel annyit, mint eddig. Van olyan kolléganőm, aki azzal fogyott le, hogy neki ebből eszi az ebédet. És ebből eszi a levest. Hát ilyen egyszerű módszerek is vannak, nem kell ezt túl misztifikálni. Tehát ugye az ember gyarló, mindennek ellen tudunk állni, csak a kísértésnek nem. Mi a Vasas Istvánnal, akivel a Kardirexet csináltuk, meg az ő feleségedet, ezt 93-ban csináltuk meg. Mi 93-ban a kardiológia osztályon dolgoztunk a koronária őrzőbe. De rá kellett jönnünk, hogy ez a dolognak a vége már. Ezt meg kellene előzni. És mi mindig a megelőzésre fektettük a hangsúlyt. És 2002-ben csináltunk egy olyat, hogy súlyfelejtő klubja. A testsúly csökkentéssel kimutathatóan javult a vérnyomásértékek, a vércukorszintek, a vérzsírok. Most vagyunk abban a stádiumban, hogy egy Másképp nevű programot indítunk, szintén a testsúly redukció a cél. Dietetikus van benne, van pszichológusunk, aki a pszichés vezetést tudja csinálni, tehát tudunk segíteni annak, aki szeretne, meg eldöntötte, hogy akarja, de hát ha nem döntött el, meg nem szeretne, akkor nem lesz eredménye. Minden fejben dől el. Ez egy cigarettacsikernyó, ez a petrezselymes minta, ez Ferenc József kedvenc mintája volt, és 50 éves koromban elkezdtem gyűjteni a herendi porcelánokat. Ezt te csináltad? Igen, elmentem egy ilyen kurzusra, és
Mivel, hogy ezt a mintát szeretem, ezért ezeket a leveleket, meg magát a virágot én festettem. Egy 6 órás kurzus volt. Fantasztikus. Nekem sikert jelent minden nap, hogyha meg tudok gyógyítani valakit. Ez rossz szó, nem meggyógyítani, hanem segíteni tudok a problémáján. Többek között azért is van ez a nagy tömeg egy ilyen SBO-n, azok is oda mennek, akinek nem ott lenne a helye. Nem csak a rendszernek a hibája, hanem az emberiség fejlődésének a hibája. Szolgáltatás, az orvoslás. És most már ugye mindenki ért hozzá, mert az AI megmondja, ha csak azt nézzük, hogy nem hal meg infarktusba, mert meg tudjuk menteni a stent beültetéssel, de akkor ő beteg lesz, és jönni kell az ellátórendszerbe. Tehát ettől duzzad az ellátandó létszám, és az ellátó létszám meg csökken. És ennek örülni kell, hogy nő az átlag életkor, sok beteget meg tudunk gyógyítani, de volt egy infarktusa, abból meggyógyult, azt még vissza kell rendelni, mert hogy milyen az állapota, mennyit romlott, hogy kell gyógyszereket módosítani ahhoz, hogy ne romoljon ilyen mértékben tovább. Csak a Cardirex az a mi gyermekünk. 92-ben találtuk ki, 93-ban fogadtuk az első beteget, és azóta is működik. És akkor azért csináltuk meg egyébként a Cardirexet, mert mint kórházi orvos nem láthattunk el beteget, tehát az ismerősöket. Tehát nem volt jogunk receptet írni annak, aki nem feküdt az osztályon. 92-ben akkor történt meg a háziorvosi praxisok privatizációja. Utána jött a fogorvosi praxisok privatizációja, és azt ígérték, hogy most következik a szakorvosi ellátás szektorsemleges privatizációja. Ebből nem lett semmi. Aki magánrendelt, egyedül, ez a résztábla a kapu alatt. És ez volt az első, de második, mert Egerben volt egy orvoscsoport által létrehozott szakrendelő, és ez volt a második. Na de azt mondta az akkori államtitkár, hogy akárkinek nem engedélyezik ám Győrbe, hogy magánrendelőt nyisson. És az első feljelentés meg is volt, mikor meglátták, hogy mekkora táblámon kiírva, hogy Cardirex. De nem az volt rajta, hogy Dr. Hegyi Ilona ekkora betűkkel, hanem az, hogy Cardirex. Szóval a siker titka abban rejlik, hogy a szükséges munkát bele kell tenni mindenbe. 2000 óta nem dolgozom az állami egészségügyben, mert 2 helyen nem tudtam dolgozni. És akkor úgy volt, hogy kedden meg csütörtökön nem ügyeltem, hanem ügyeltem hétfőn vagy szerdán, vagy szombat-vasárnap. Úgy lehet megtanulni jól a szakmát, az embernek van egy jó mentora, aki tudja a szakmát, és jól tudja oktatni, aki nem féltékeny, aki szívesen átadja a tudását. Hogy jött az életedbe a kreatív művészi munka? A gyerekek már felnőttek, akkor ugye, amikor elváltam, utána elkezdtem foglalkozni ezzel a kérdéssel. Nyaranta volt a Bezerédi kastélyban egy ilyen művészeti tábor, és akkor a Dugby Árpád és a Patkos László művésztanárok vezetésével megtanultam a részkarcot. Na most a részkarcnak van még egy hozadéka, ezt megmutatom. A Cardirex alapított egy ilyen díjat, hogy Győri Balett művészeti díj. És minden évben egy ifjú balettosnak adunk pénzjutalmat és egy plakettet. Minden évben megcsinálom. Ettől kedvet kaptam, és most csináltam egy másik plaketttervet, az év kiváló dolgozója a cégnél. Erről indultunk, kémcső, látásvizsgáló tábla, fonendoszkóp, és ott tartunk, hogy már műtőasztal. Én azt gondolom, hogy jól választottam. A szívultrahangvizsgálat. Látod, hogy hogyan dobog valakinek a szíve. Az a legjobb talán benne. Amikor én Pápán dolgoztam, akkor még 6 hétig kellett feküdni egy infarktusos betegnek. Volt egy őrző, és azért nem lehet mondani azt, hogy a kutya se nézte a monitorokat,
mert ez az utolsó korterem volt a folyosón, és Szatyor, a kórház kutyája, az ott ült a lépcsőfordulóba, és ő láthatta a monitort. A kórházban kutya? Igen. Mennyit foglalkozol az unokáiddal? Hát nem sokat, az az igazság, mert egyik Pesten van, a másik itt van a szomszéd utcában, de elég ritkán jönnek át. Hát ugye a nagyobbik unokám, aki Pesten él, az nagyon jól le tudjuk kötni egymást. Biciklizünk, focizunk, rajzolunk, társasjáték, akkor sakkoztunk is, tehát el tudjuk tölteni az időt. Az unokám képei ki vannak téve fönt az emeleten, tehát Tök gyakorlatilag fel vagyunk készülve jó. Igen, unokágásra. és akkor lehet jönni, majd Lehet nyitott jönni. az ajtó. Nyitott az ajtó, igen.